Fejben dől el, hogy egy versenyen hogyan teljesít valaki? Hogy egy edző mennyire képes motiválni a játékosait? Fejben dől el, hogy mi lesz egy sportban tehetséges gyerekből? És annak jó megélése, hogy a sikerek után kudarcok is jönnek? De mitől függ a biztos mentális egészségünk? Mindezekre és még sok másra is keressük a válaszokat ebben a podcastben. Ez a Fejben dől el, egy műsor a sport mentális hátteréről. A podcast állandó szakértője Kaszás Kornél, egykori profi futballista, mentáltréner. Aki pedig kérdezi, Kocsis Noémi újságíró. Sziasztok! Ez itt a Fejben dől el Sportmentál Podcast. Állandó szakértőnkkel, Kaszás Kornél, egykori futballistával és mentáltrénerrel beszélgetünk. Szia Kornél, üdvözöllek! Szia Noémi, sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit! Az első részben arról beszélgettünk, hogy tulajdonképpen a te sportolói múltad hogy alakult gyerekkorodtól, és arról is, hogy tulajdonképpen mi a mentáltréning, ami napjainkban egy elég fontos sport fogalommá kezd válni, és engem nagyon érdekel, hogy amikor te gyerek voltál, ugye említettük, hogy akkoriban ez még így kimondva nem létezett, viszont valamiféle mentális felkészítésnek akkor is kellett lennie. A 90-es években voltál gyerek és kezdő sportoló, és mondjuk én nem voltam aktív sportember életemben, különösen nem gyerekként, de emlékszem, hogy osztálytársaim, akik jártak edzésekre, különböző sportágakban, azok hát bizony néha, hogy is fogalmazzak finoman, ilyen edzői szigorról számoltak be, ami nem igazán pozitív összefüggésben hangzott el tőlük. És talán most már, ugye napjainkban nem annyira dívik ez a poroszosnak mondható edzői módszer, viszont elhangzottak ott bizony ilyen büntető feladatok. Nem tudom, hogy nálatok voltak-e ilyenek, és hogy például te ezt gyerekként hogyan élted meg? Visszaemlékszel erre az időszakra, hogyha volt ilyen? És elmeséled? Igen, ugye, mint ahogy mondtad is, tehát mentális felkészítésről kifejezetten külön, mint szakterület nem igazán lehetett beszélni a mi gyermekkorunkban. Leginkább tulajdonképpen, amit említettél is, hogy talán ezzel a szigorúsággal próbáltak mentálisan erőt kihozni a gyerekekből, sportolókból, esetleg mentális edzésként próbálták felfogni ezeket a különböző büntetőköröket, vagy bármilyen büntetőfekvő támaszt. Szóval voltak ilyenek akkor. Persze, nyilván, így van. Szerintem van, aki még ma is alkalmazza ezeket, ami nem feltétlenül rossz, de nyilván, mint mentális felkészítés, sokkal jobb módszerek vannak. Aha, és mondjuk a pozitív oldal, a másik oldali kimenet, az hogy nézett ki, hogy az edző kiabálta neked, hogy hajrá Kornél, erősebben, gyorsabban hát csináld. Igen, nagyjából ezeket az instrukciókat kaphattuk a pálya széléről abban az időben. Ezt gyerekként egyébként te hogy élted meg? Elkedvetlenített a büntető feladat, azt mondtad, hogy a fene egye meg, akkor is megcsinálom, nem érdekel, szóval hogy álltál te ehhez hozzá? Hát én konkrétan általában inkább elvette a kedvemet, de nyilván volt olyan játékos társam, aki például azt mondta, hogy na csak azért is megcsinálom, vagy minél előbb megcsinálom, hogy visszaállhassak az edzésbe. Tehát ez is egyenenként különböző volt, így van. Említettük az első adásban azt is, hogy a mentáltréning módszer eredményessége ma már simán igazolható, tehát ez nem is kérdéses krízisek, vagy önbizalomvesztések, meg elakadások esetén, és nem tudom, hogy ezt majd te megerősíted, vagy cáfolod, mennyi maradt mára ebből a korábbi poroszos módszerből? Az előbb már ezt elkezdtük feszegetni, de engem mondjuk konkrétan érdekel, hogy ezek a régi beidegződések, ezeket sikerült-e például mára levetkőzni a sportban, mondjuk az edzői részen, vagy még mindig találkozni név nélkül olyasmikkel, amikor azt mondod te is, mit tudom én, nézel egy meccset, vagy egy bármilyen sporteseményt, hogy ezt nem így kéne. Én szerintem elég jól levetköztük ezeket a negatív dolgokat. Nyilván van olyan szakember, aki még ma is inkább szigorú, ami nem feltétlenül probléma. Én úgy gondolom, hogy azért ez mindenképp előnyére változott itt az évek során. Közben az is eszembe jutott, és ezt nem tudom, hogy releváns kérdése, de engem érdekelne, hogy krízis, meg elakadás csak akkor érheti a sportolót, amikor történik valami, ami kilöttyenti a megszokott töretlen menetből, vagy maga a
sport élet, az, hogy az ember ugye ezt évekig hosszan, szisztematikusan csinálja, és okozhat önmagában egy krízis helyzetet, egy belefásultságot, vagy valamit, amiből muszáj lenne segítséggel kiszállni. Így van, mindenképp, tehát nem feltétlen csak a kudarc esetén jön ez létre, vagy keletkezik. Amit említettél is, úgy fogalmaznám meg, hogy ez a kiégés tulajdonképpen, mikor ugye hosszú éveken keresztül ugyanazt csinálja a sportoló, belefásul, kiég, ezeket is kezelni kell. Téged ez hányszor élt el aktív sportolói pályafutásod alatt? Hát mivel ugye viszonylag korán befejeztem a kifejezetten profi labdarúgást. De volt ilyen? Éreztél ilyet? Nem, tehát... Nem? Szerencsés. Vagy talán lehet, hogy pont ezért volt egy ilyen 23 éves koromban, amikor úgy döntöttem, hogy átváltok egy ilyen munka melletti labdarúgásra. Lehet, hogy ez attól volt, hogy egy ilyen kiégés érkezett el a pályafutásomba. És amikor amatőr szinten folytattad tovább, kvázi hobbiból, akkor ez már eltűnt, tehát akkor már nem jött soha elő ez az érzés, hogy hát szép volt, jó volt, elég volt, fiúk, én akkor elköszönök, sziasztok. Nem feltétlen érkezett el ilyen pont, illetve inkább úgy fogalmaznék, hogy az életem úgy alakult, hogy mikor elérkezett mégis ez a pont, hogy lehet, hogy elég a fociból, munka mellett már nem feltétlen volt rá időm és energiám, akkor ugye közben megszületett a kislányom, és akkor felülírta az élet. Ez így van, felülírta az élet ezt a focihoz való hozzáállásomat. Jó, de összefoglalva egyébként le tudnál bármilyet mondani a sportról, a mozgásról az életedben, vagy az pedig annyira fontos, hogy nem. Hogy az életed része. Próbálkoztam úgy lenni, hogy sport nélkül, de nem. Tehát nem érzem jól magam. Így vagy teljes. Ilyen, így van, igen. Oké, nagyon érdekelne az a pont, amikor te fejben eldöntötted, ugye, hogy utaljunk egy kicsit a podcastünk címére is, olykor, azt, hogy profi sportoló helyett segíteni fogsz másoknak. Szóval, hogy jött el az a pillanat, amikor téged úgy igazán megérintett ez a sportmentál tematika, és azt mondtad, hogy ezzel akarok foglalkozni a továbbiakban. Ez egy hosszú távú folyamat volt. Évek óta még játékos pályafutásom során is sokszor találkoztam olyan esetekkel, csapattársakkal, akár a saját pályafutásomban, vagy a saját napjaimban edzésről edzésre, hogy hiányzott úgymond valami, és ez a valami volt, talán most már így visszatekintve mondhatom, hogy a mentális felkészítés, vagy felkészülés, vagy tényleg az, hogy tudja az ember azt, hogy mit is jelent az, hogy fejben dől el egy sportesemény, vagy akár az edzésen sikerült, vagy nem sikerült bizonyos dolog, illetve utánpótlás edzőként is nagyon sokszor láttam azt, hogy nem feltétlenül jól kezelik a sportolók a negatív körülményeket, vagy akár magát azt a mókuskereket, amiben ugye egy sportoló benne van, hogy napról napra edzés, kicsit monoton az egész, és mikor ezt így hosszú távú folyamat vége felé érve ezt így fel tudtam mérni, meg összeraktam, akkor jöttem rá, hogy talán amit az évek során a sporttól kaptam, azt így tudnám a legjobban visszaadni, hogy egy ilyen mentális segítőként szeretnék a sportolókkal foglalkozni. Mentáltrénerként nyilván az az egészben a legszebb, hogy ugye másoknak tudsz segítséget nyújtani, másokat tudsz támogatni, de ahhoz az embernek először saját magát kell rendbe tenni. Te hogyan jutottál el odáig, hogy rendben vagyok, helyén kezelem a dolgokat, ki segített ebben, vagy mi? Nekem is voltak nehézségeim nyilván, mint ahogy mindenkinek az életében jönnek bizonyos buktatók. Ez is mondhatom, hogy hosszú távú folyamat volt, mire az én nehézségeimet le tudtam tenni és le tudtam vetkőzni. Az, hogy ki segített ebben, ezt úgy gondolom, hogy sok ember hozzájárult, de leginkább mindenkinek, ha bármilyen problémája van sporton belül, vagy a saját életében, sporton kívüli magánéleti dolgaiban, azt saját magának kell elhatároznia, vagy rájönni arra, hogy változtatnia kell, és megtenni a szükséges lépéseket hozzá. Igen, de ez néha nem könnyű. Tehát segítséget kérni a hétköznapi életben is néha nehéz. És egy gyereknek például el tudom képzelni, hogy még nehezebb. Szóval, hogy te hogy tapasztalod, hogy például a mai utánpótlás gyerekek mernek-e például segítséget kérni, akár ilyen elakadásokban? Vagy a szakembernek kell észrevenni és rájönni, hogy hoppá, tehát hogy ő most nem úgy teljesítés, mintha egy kicsit ki lenne égve. Nagyon jó kérdés, illetve nagyon jó felvetés.
Nyilván egy utánpótlás sportoló nem fogja tudni azt felmérni, hogy neki segítségre van szüksége, ezért lenne jó, hangsúlyoztam korábban is, vagy szoktam mondani, hogy beleépíteni valahogy az utánpótlás sportolók felkészítésébe a mentális tréningeket, mert azt később felnőtt korában is nagyon jól tudja hasznosítani ezeket a módszereket, illetve nyilván a szülő sem feltétlenül mindig veszi észre azt, hogy valami nem stimmel, ezért lenne az jó, hogyha minden egyesületnél, minden sportágban hangsúlyt fektetnének erre. Jó, de ez, ahogy a szavaidból is kiderül, jelen pillanatban nincs még így. Vannak esetleg erre való kezdeményezések? Tehát látsz valamilyen megindulást téren, vagy tényleg annyira gyerekcipőben járunk még az utánpótlás csapatok tekintetében, mentáltréningben, hogy kicsit elkeserítő a helyzet? Én, ahogy hallom és tapasztalom, azért van pozitív irányú elmozdulás ebben a témában. Akikkel én például a mentáltréninget együtt, mentáltréner tanfolyamot együtt végeztem, tudom, hogy elhelyezkedtek például úszóegyesületnél, vagy tényleg valamiért Magyarországon így a vízesportok kapcsán könnyebben merül fel az, hogy a mi segítségünket kérjék, de mondom, tehát hallani most már azért labdarúgó akadémiákról, más sportágakban is mentális felkészítésről. Akkor hova mutogassunk jó példákért? Külföldön ez jobban működik? Nagyobb múltra tekint vissza? Érdekes dolog, külföldön ez már mi pont a mentáltréning képzésen láttunk videót arról, hogy például a 90-es évek vége felé már teniszezők egyértelműen látszik, hogy dolgoztak együtt mentáltrénerrel. Szünetben, tehát két szett közötti felvételen látszik, hogy belső monológot alkalmaz például egy híres teniszező, vagy az, hogy vizualizációt alkalmaz. Tehát, hogy azért külföldön ez jóval korábban elindult. Olvastam korábban arról, hogy a német válogatott 2006-os VB szereplése alkalmával Jürgen Klinsmann szövetségi kapitány kérésére mentáltrénereket alkalmaztak. Ugye ő dolgozott korábban az Egyesült Államokban, az ott szerzett jó tapasztalatai miatt kérte ezt a szövetségtől. Az előbb ugye említettük a hazai mentáltréner ellátás, vagy mentáltréning ellátással kapcsolatban, hogy kvázi, hát nincs, vagy nagyon kezdetleges formában. Hány embert számlálhat az a kör, akik ti így foglalkoztok ezzel a tematikával, és próbáltok segíteni? Tehát, hogy képzeljük el, hogy mennyire szűkös egyelőre ez a szakértői kör? Nagyon jót kérdeztél, nem is gondolkoztam ezen, vagy nem is számolgattam össze, lehet, hogy nehéz is lenne összeszámolni. Az biztos, hogy rengetegen elvégzik mostanában ezt a képzést, Andrásét is, más által szervezett képzéseket, de tudom azt például, hogy nyilván nem mindenkiből lett vagy lesz mentáltréner, hanem tudok olyan példát is, aki például most is aktív sportoló és elvégezte a tanfolyamot, vagy edzőként dolgozik, vagy sportmenedzserként dolgozik, és elvégezte a tanfolyamot. A további adásokban konkrétabban és részletesebben ki fogjuk bontani azt, hogy tulajdonképpen ilyenkor a mentáltréner kivel foglalkozik, a játékossal, az edzőjével, a családjával, mind a hárommal, egyikkel a másik után, vagy összekeverve, vagy hogyan, de mondjuk így előzetesen engem tényleg nagyon érdekelne, mert hogy nekem is vannak gyermekeim, és majd szeretném, hogyha sportolna egyik-másik aktívabban, hogy például hogyan áll hozzá a mentáltréner az egész családhoz, vagy a rokonsági körhöz, vagy az edzői körhöz, és meg lehet-e ezt fogni így komplexen, vagy azt kell mondani, hogy nem, most az adott sportolóval kell foglalkoznom elsősorban. Tehát leválasztható-e a környezete a sportolóról? Ez a kérdés lényege. Úgy gondolom, hogy mindenképp az adott sportolóval kell elkezdeni a közös munkát, nyilván egyénre szabottan felmérve azt, hogy mi a sportág, amiből jön a sportoló, mik a céljai, mi az, amit elérhet. Aztán nyilván, ha utánpótláskorú a sportoló, akkor mindenképp be kell vonni a szülőt, én úgy gondolom. Ha nem utánpótláskorú a sportoló, akkor is lehet, hogy családtagot érdemes bevonni. Ha azt érzem például, hogy nem feltétlenül van meg a szükséges biztató, támogató közeg, akkor lehet, hogy érdemes egy-egy beszélgetést megejteni az adott sportolónak a hozzátartozójával, de leginkább ezt a sportolóra magára hegyezném ki. Tudod, mi jutott még eszembe erről, hogy nyilván nagyon fontos az együttműködés, de mit tudsz csinálni akkor, hogyha például teljesen falakba ütközöl? Tehát van egy olyan típusú kisgyerek, aki így
nem akarok senkivel beszélni ez ügyben, vagy van egy olyan szülő, aki azt mondja, hogy köszönöm szépen, majd ezt mi családon belül megoldjuk. Vagy van egy olyan edző, aki egy kicsit hierarchikusabb metódust követ, és azt mondja, hogy jó, köszönöm szépen, ebben nekem senki ne szóljon bele. De te érzed, hogy kellene segítség az adott helyzetben. Hát igazából, ha nem igazán, tehát hogyha nem fogadják el, akkor nem igazán tudok mit tenni. Ugye hangsúlyozom, hogy még mindig egy kicsit úgy tekintenek ránk is, mint hogyha terápia lenne ez az egész, de igazából, tehát, hogy azt kellene megérteni, meg azt kellene eljutatni mindenkihez, hogy ez egy edzésmódszer, ami segít tényleg a mindennapokban a sportolóknak. Aztán az nyilván meg benne van, hogy nem mindenki olyan nyitott az új dolgokra. Tehát az, hogy fejben dől el, az egy fejben levő edzésmódszer, ezt mondod? Így van. Ez nagyon érdekes, erről fogunk a következő részben többek között beszélni, és hát köszönöm szépen a mai adás információit, szerintem sok hasznos hangzott el. Köszönjük szépen, hogy követitek a Fejben dől el podcastet, és hallgattok minket, folytatjuk. Szia, Kornél! Szia, Noémi, sziasztok!